Azt gondolom, hogy újra szükségünk lenne olyan emberekre, mint akik voltak ugye a múlt században, sőt nem a múlt században, ugye a 19. század végén. Ismét szükség lenne József Nádorra, Széchenyire, Andrásira, Rejtely Ferencre, Podmancik báróra. Hát azt remélem, hogy ki fogja termelni a közélet ezt a személyiséget, de addig is azért lenne teendőnk. Én azt gondolom, hogy számos intézményrendszert föl kéne újítani, létre kéne hozni újat. Amit előadásomban is hangsúlyoztam, hogy minden nagy budapesti városépítési korszakban volt egy nagyon hatékony intézményrendszer, aminek volt egyfajta önmozgása. A 19. század elején létrejött a Szépészeti Bizottmány, volt ennek egy pénzalapja, és ez a kettősség, ez nagyon összetartozott, mindig nagyon magasrangú vezetői voltak. Ugye József Nádor ugye akkor egyik legmagasabb közjogi méltóság volt, aztán a városegyesítés után, 1967 után létrejött a Fővárosi Közmunkák Tanácsa, annak elvileg mindig a miniszterelnök volt tulajdonképpen az elnöke. Ott is létrejött egy fővárosi pénzalap, és ez egészen jól működött. Ugye nem is tudják, sokan 1949-ben szűnt meg, hány rendszerváltás, ciklusváltás, történelemváltás volt azóta, és mégis a város, mint hogyha egy kéz építette volna. És azt gondolom, hogy ez újra létrehozható, biztos, hogy óriási érdekegyeztetésekre, meg nem tudom, ilyenekre van szükség, de másképp nem fog menni. Szóval az a baj itt a városban, hogy projektek mozgatják a városfejlesztést, és nem egy koncepciózus közintézmény. Ezért azt gondolom, hogy ami akkor is egy nagyon fontos tétel volt, hogy újra létre kell hozni egy olyan mechanizmust, amelyik újra létrehoz közvagyont, ugye, amit most fokozatosan elherdáltunk ugye az elmúlt 20 év alatt. Előadásomban is kitértem arra, hogy gyakorlatilag 20 év alatt ugyanazokkal a problémákkal küzdünk, mi már unjuk is a saját szövegünket. Tehát majdnem mindig ugyanazt kell elmondanunk, hogy akut közlekedési problémák vannak, hogy a közműrendszer az mennyire mélyen alatt van az európai átlagnak, hogy nincs zöld terület, hogy nincs közterület, hogy mai napig nem tudunk kimenni a Dunára. Tehát itt valami nagy váltásra van szükség. És közben pedig ez a város hihetetlen értékeket hordoz. Tehát annyira alulhasznosított értékek között élünk, hogy az szinte bántó. Én azt is gondolom sokszor, hogy egy külföldön is érti, hogy lehetséges ez. Tehát gondoljunk bele, hogy itt van 23 kerület, és mindegyik kerületben vannak olyan területek, ahol bárki szívesen tudna élni. Melyik hasonszörű nagyváros tudna ezt elmondani, akár Európában? Mindenhol vannak teljesen elithelyek, vannak szép rekreációs terek, majdnem mindenhol van víz, patak, folyó, tó, bármi, és nem élünk ezzel. Tehát én azt gondolom, hogy ennek van valamilyen intézményrendszeri problémája is. Hogy ezt ki fogja létrehozni, hát erre biztos kéne valamilyen karizmatikus ember, és azt gondolom, hogy ez nem lehetetlen. A kerekasztalba elsősorban ingatlanfejlesztőket hívtak meg a szervezők, azért, hogy az ingatlanfejlesztők szempontjából nézzék azt, hogy a városban milyen fajta fejlesztési lehetőségek vannak, illetve az ő tevékenységük hogyan illeszkedik ahhoz, hogy a város egész urbanizációja, tehát ez a tartós, fenntartható urbanizációja hogyan történik. Mindegyik tulajdonképpen elmondta azt, hogy a saját fejlesztéseikben kényszerülnek végig gondolni egyfajta nagyobb, tágabb kontextust, egy városi fejlesztést is, mert hogyha ezt nem teszik, akkor tulajdonképpen nem működik. Ők örülnének és örülnek annak, hogy elindultak azok a folyamatok, amelyben a várossal való kommunikáció során egyeztetni lehet, hogy hogyan illeszkedhetnek be az egyes elemi projektek, mint egy puzzléba a képek, a nagy egészbe. Nem volt igazán alkalom arról beszélni, hogy az a fajta kommunikációs technika, amely az előző rendszerbe kialakult szabályozási, rendezési tervek
keretein belül lehetséges, lehetővé teszi ezt. Épp azért, mert előtte a francia példa az azt mutatta, hogy sokkal szofisztikáltabb, sokkal kifinomultabb tervezési struktúrák, rendszerekre van szükség, amik egymásra épülnek, azért azt mindenki egyértelműen jelzi, hogy ahhoz, hogy hatékonyabb, versenyképesebb, gyorsabb elsősorban lehessen a fejlesztés, ahhoz ezeknek az új technikáknak, eszközöknek a bevezetésére lenne szükség, vagy legalábbis végig kellene gondolni, hogy ez az örökölt, idézőjelben bevált múltbeli struktúra, ami van a tervezésben, elégséges-e, jó-e, működőképes-e. Az ő terveik, amikről ők beszéltek, szinte mindenik önmagába is megáll, olyan volumenű, olyan nagy. Tehát az a méret is meghatározó, hogy életképes tud-e lenni egy bizonyos küszöbérték felett egy projekt, mindenikük ilyen, attól függetlenül, hogy különbözőek. Ennek az üzenetnek a során azért azt is elmondták, hogy Budapestnek azt is végig kell gondolnia, hogy önmagán belül, tehát Budapest még Budapeste, vagy Budapest az agglomerációjával, vagy még azon túl is egy Budapest régióban működőképes-e. Hiszen az élet, ami látható történik, a társadalom, a kiköltözések, a munkahelyek, az már mind az agglomerációban vannak. Tehát ezt a relációt, hogy az új Budapest, az már nem csak a történeti Budapest, vagy akár a nagy Budapest, hanem egy ennél nagyobb Budapest is már, ezt is nyilvánvalóan feszegetik, hogy ebben is egy közös gondolkozást el kellene indítani, hogy ez kitalálható legyen, megtervezhető legyen.